Oma Gyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurum Militamina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitamina Bhutale Swayam Rupakadamiham Dadati Swapadantikam Vanchakalpatarubhischa Kripa Sindhubhyaivacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tvam pita, tvam chami mata, tvam bandhush, tvam chadivata, samsara pratibadartham tasmai Shri Gurave Namaha. In his famous Bhakti Rasamrita Sindhu, Srila Rupa Gosvāmī enumerates 64 limbs of Bhakti. A híres Bhaktira Számita Szindujában Srila Rupa Gosvāmī a Bhakti 64 elemét említi. So technically speaking, we are not practicing only 9 processes of Bhakti. There are 64. Technikai szempontból a Bhaktinak nem csak 9 folyamatát követjük, hanem 64 ilyen folyamat van. Those well-known 9 processes of Bhakti, Shravanam, Kirtanam, Vishnok, Smaranam, Padasevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atmani, Vedanam, they are the essential 9 practices amongst those 64. Ezt a 9 folyamatot ismerjük, mint a 64 közül a legfőbbek. But to practice those 9 processes of Bhakti, first we need to practice the first 4 amongst those 64. De ahhoz, hogy ezt a 9-et tudjuk gyakorolni, ahhoz először gyakorolnunk kell a 64-ből az első 4-et. And Srila Prabhupada often spoke that the process of devotional service starts with Guru Padashraya. Adau Guru Padashraya Tasmat, Krishnadik Shadi Shikshanam, Vishvam Bena Gurok Seva, Sadhu Vartmanu Vartanam. This is the verse that Srila Prabhupada quoted often in this regard. Srila Prabhupada ezzel kapcsolatban gyakran idézte ezt a verset, rámutatva arra, hogy az odaadó szolgálat első eleme az a Guru Padashraya, és aztán jön ez a többi. So these 4 are like 4 doors which allow us to enter into the kingdom of devotional service. Ez a 4 olyan, mint 4 kapu, amin keresztül beléphetünk az odaadó szolgálat birodalmába. We cannot practice 9 processes of Bhakti or other 64 processes of Bhakti without those first 4. Nem tudjuk gyakorolni az odaadó szolgálat 9 folyamatát, vagy a 64 folyamat közül a többit, anélkül, hogy gyakorolnánk az első 4-et. And the first amongst those 4 is Guru Padashraya, which means accepting full shelter at the feet of a spiritual master. És a 4-ből az első az a Guru Padashraya, vagyis elfogadni egy lelki tanítómester lótuszlábának a menedékét. And this acceptance should not be formal. This is a real serious lifetime commitment. És ez az elfogadás nem egy formális dolog, hanem egy nagyon komoly, életre szóló elkötelezettség. It's a commitment that will have to be reconfirmed and reconfirmed practically daily till the end of our life. Ezt az elkötelezettséget gyakorlatilag minden nap újra meg kell erősítenünk az életünk végéig. And when we'll have this mood that I'm ready to reconfirm my acceptance of shelter of the spiritual master, then this will fit into a description that Bhaktisiddhanta Saraswati gave. És hogyha ott van ez a hajlandóság bennünk, hogy így mindig újra és újra megerősítsük ezt az elkötelezettséget, akkor ehhez kapcsolódik Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurnak egy kijelentése. He used to say, don't come to me, don't accept the shelter of a spiritual master having a return ticket. Ne úgy fogadd el a lelki tanítómester menedékét, mint hogyha lenne egy visszaútra szóló jegyed is. Actually, sometimes, as biographers described that sometimes right after the initiation, Bhaktisiddhanta Saraswati was asking devotees, hey, where are you going? Az életrajzíróktól halljuk, hogy avatások után Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur időnként megkérdezte az frissen avatott tanítványokat, hogy hé, most hova mész? And devotees were saying, Guru Maharaj, we are going home. We are grihastas, we have duties, we go to work. Bakták mondták, hogy hát Guru Maharaj, megyünk haza, grihaszták vagyunk, megvan az otthonunk, kell mennünk munkába. But you just surrendered to me. De most fordultál meg nekem. So of course he understood that they have to go home, but still he was making this very, very important point.
Természetesen értette, hogy haza kell menniük, de még mindig hangsúlyozta ezt a fontos dolgot. That from now on you belong to the spiritual master, you belong to Shri Guru Parampara, you belong to Krishna. Your life doesn't belong to you anymore. Hogy mostantól a guruhoz, a guru paramparához és Krishnához tartozol, most már nem a saját magadé vagy. So in that sense, our devotees who are sitting here now, they have a few seconds to think twice. Úgyhogy azoknak a baktáknak, akik itt ülnek, most van néhány másodperce, hogy ezt újra gondolják. Do you accept that or not? Elfogadjátok-e ezt, vagy Because sem? technically the word dasa or Devidasi, we often translate it in an outreach manner. Sokszor ezt a dásza vagy dévidászi szót ilyen prédikáló módon, tehát ilyen kifelé másoknak, hogy feleljünk meg módon We use fogalmazzuk this meg. word servant. És ezt a szót használjuk rá, hogy szolga. Even that word is not quite popular today, nowadays. Manapság ez a szó sem túl népszerű, And often in the society that we are educated with these ideas about total freedom and so on, it doesn't quite relate to our samskaras, to our education, to our modern life. és manapság egy olyan társadalomban élünk, ahol ez a szabadság annyira alapvető igény, és nem szeretjük, amikor ebben a másik gondolkodásmódban kellene lennünk, vagy hangulatban. But in the famous Brahmachari Gurukule verse from Srimad Bhagavatam, Prabhupada is translating the word dasa as a slave. A híres Brahmachari Gurukulé verset a Srimad Bhagavatamban Prabhupád úgy fordítja itt a dásza szót, hogy rabszolga. And as a preacher, as a lecturer, I know that if you use this translation of the word dasa, you become really unpopular. És van ez a tapasztalatom prédikálóként, előadóként, hogyha ezt a szót, hogy dásza ebben az értelemben használom, akkor nagyon népszerűtlen leszek. So we should not approach a spiritual master formally. This is the whole idea. Nobody wants to make you slaves. Don't worry. Persze a lényeg az, hogy ne csak egy formális módon közelítsünk a lelki tanítómester felé. Nyilván senki nem akar rabszolgává tenni titeket, ne aggódjatok. But Guru Padashraya means I have seen it all. De a gurupádásra azt jelenti, hogy már mindent láttam. I already have the full experience of the material world. Nothing new. Már teljes mértékben megtapasztaltam az anyagi világot, és nincs semmi új. Nothing else to aspire for in this whole of the material world. Nincs az egész anyagi világban semmi, amire vágyhatnék. I have no any charm for the material plane. Egyáltalán nem vonzódom az anyagi síkhoz. And now I fully surrender at your lotus feet. Most teljesen meghódolok a lótuszlábadnál. I want your grace. So this is the mood and the Akarom a meaning te of kegyedet. Guru Padashraya. És ez a hangulata és a jelentése a gurupádásrajának. Then the second item is Krishna Dikshadi Shikshanam, A második dolog a Krishna Dikshadi Shiksanam, becoming initiated by the spiritual master. hogy avatást fogadunk el a lelki tanítómestertől. And here Krishna Diksha Adi, the word Adi is very important. És itt nagyon fontos ez az ádi szó. Adi means first. Ádi azt jelenti, hogy első. So the first thing you are doing after surrendering to the spiritual master, you receive initiation because with this you are confirming your commitment. Ez arról szól, hogy mi az első dolog, amit csinálsz az avatás után, mert ugye az avatással megerősíted az elkötelezettségedet. You can tell your wife hundreds of times that I love you and I take care about you. 100-szor elmondhatod a feleségednek, hogy szeretlek és gondoskodok rólad. But till there is no official marriage, there is no commitment. De amíg nincs ott egy hivatalos házasság, addig nincs elkötelezettség. So therefore we confirm our acceptance of shelter with the Diksha ceremony. Ezért a menedék elfogadását a Diksha szertartással erősítjük Diksha meg. is not reduced only to the ceremony, it's a process of receiving knowledge. A Diksha persze nem csak egy szertartás, hanem a tudás befogadása. And we'll talk about it in a second, but for now. És fogunk erről is beszélni, de most. Hari Bhakti Vilasa is making a very interesting statement. A Hari Bhakti Vilasa egy nagyon érdekes kijelentést tesz. That unless a person is initiated by a spiritual master, all of his or her endeavors to advance spiritually, practically are useless. Hogyha valaki nem kap avatást egy lelki tanítómestertől, lelki avatást, akkor a tevékenységei gyakorlatilag haszontalanok. Hare Krishna.
And that verse is saying that a person who is not properly initiated by a spiritual master, Ez a vers azt mondja, hogy ha valakit nem avat fel megfelelően egy lelki tanítómester, he's even can descend again into the animal species of life. akkor akár újra az állati létformában születhet meg. Again, this verse is not making you very, very popular as a preacher. Ez a vers megint nem teszi az embert nagyon népszerűvé prédikátorként. But I'm using these strong verses just to create the awareness that the ceremony that is taking place now is really very, very important. De azért használom ezeket a verseket, hogy hangsúlyozzam a számotokra, hogy ez a szertartás, ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Diksha is like the official admission at the university. A diksha olyan, mint a hivatalos belépés az egyetemre, amikor felvesznek egy egyetemre. As Srila Shivaram Swami Maharaj often is giving this example that you don't go to university just to hang around. Srila Shivaram Swami Maharaj gyakran mondja ezt a példát, hogy az egyetemre nem azért megy az ember, hogy csak ott And to have some good time. ellógja az időt és jól szórakozzon. You go to university to study. Azért mész egy egyetemre, hogy tanulj. You go to receive some education. Azért, hogy oktatásban részesülj. And in that sense, our Shri Guru Parampara is our university. És ebben az értelemben számunkra az egyetem az a paramparás. Therefore, after Guru Padashrayas Tasmad Krishna Dikshadi, there is Shikshanam, that after admission to the university, you start the process of Shiksha, the process of education. És ezért a diksha, az avatás után, miután felvettek az egyetemre, kezdődik a Shikshanam, vagyis maga a tanulás, az oktatás. Under the guidance of the spiritual master, you learn the process of devotional service. A lelki tanítómestertől tanulod az odaadó szolgálat folyamatát. There's a beautiful quote from Srila Prabhupada who said, Van egy gyönyörű idézet Srila Prabhupádtól. Krishna Dikshadi Shikshanam, we have to learn. Azt mondja, hogy Krishna Shikshadi Dikshanam, meg kell tanulnunk. If you don't learn, you don't make any progress. Ha nem tanulsz, nem fogsz fejlődni. So in other words, Diksha will remain just a formality. Más szóval a diksha az csak egy formalitás marad. And learning or education means receiving systematical knowledge. A tanulás, a képzés azt jelenti, hogy szisztematikus tudásban részesülsz. Devotees, they have this tendency. Sometimes I'm reading the first canto, then next day I feel some inspiration to read from Chaitanya Charitamrita, then after a few days I don't have any inspiration to read anything, so I'm kind of like spontaneous. Van, amikor a bakták olvassák a Bhagavatam első énekét, aztán másnap ahhoz van kedvük, hogy a Chaitanya Charitamritát olvassák, aztán a következő nap nincs kedvük semmihez, és akkor ilyen spontán módon állnak hozzá. No, our study should be really not episodical, it should be systematical. Nem, nekünk a tanulásunknak szisztematikusnak kell lennie. And learning also means learning the devotional culture. A tanulás azt is jelenti, hogy megtanuljuk az odaadás kultúráját. And there devotees as an off topic, I would like to say just a few words also. És csak egy mellékes témát szeretnék. It's sad to see devotees who are taking off their kantimalas after a few years in devotional service. Szomorú dolog látni, amikor valaki néhány év odaadó szolgálat után leveszi a kantamáláját. It's even sad to see devotees who are taking off their brahminical threads. Még szomorúbb látni, hogyha valaki leveszi a brahmana zsinórját. What to speak about wearing dhotis and saris. Hát még ha abba hagyja azt, hogy dótit és szárit You should viselje. understand that before we will develop our siddha deha, our spiritual body, first we have to develop our sadhaka body. Meg kell értenünk, hogy a siddha déhánk, a tökéletes formánk megnyilvánulása előtt ki kell fejlesztenünk a szádaka déhánkat. So by Vaishnava sadhachara we learn how to behave in our sadhaka body and how to develop it. A Vaishnava szadácsár megtanítja számunkra azt, hogy hogyan kell viselkednünk, hogyan tudjuk ezt kifejleszteni. In order then later to achieve our siddha body. Hogy aztán később elérhessük a siddha formánkat. And then after receiving Shiksha, Rupa Gosvāmī is saying that you don't stop there. Vishvambena Guru Seva. You have to do a special type of Guru Seva. És a Shiksha még nem a vége a történetnek, utána még jön ugye ez a Vishvambena Guru Seva, szolgálatot kell végezni. Srila Prabhupada is translating is that you should obey the orders from the spiritual master. Srila Prabhupád ezt úgy fordítja, hogy engedelmeskedni kell a lelki tanítómesternek. With faith and devotion.
az odaadó szolgálatban. And the word Vishvambena is very interesting. És ez a Vishrambéna szó, ez nagyon érdekes. Vi means without. Vi azt jelenti, hogy nélkül. And Shramba means greatness. Shramba azt jelenti, hogy nagyság. So it reflects a mood of service to the spiritual master in which we are not serving him because we are fearing him. Ami azt fejezi ki, hogy a lelki tanítómestert nem azért szolgáljuk, mert félünk tőle. It's not even because we are serving him because it's a sense, we have a sense of duty. Nem is kötelességből szolgáljuk őt. But we serve him because we have a sense of deep trust, deep respect and affection to the spiritual master. Hanem azért szolgáljuk, mert egy nagyon mély bizalom és szeretet van a lelki tanítómester felé. Last year I gave a seminar on this Vishvambena Growth Seva at the Turkish festival. Tavaly a török fesztiválon tartottam egy szemináriumot erről a témáról. And when Guru Maharaj asked me what you spoke about during the seminar. Guru Maharaj kérdezte tőlem, hogy miről beszéltél a szemináriumodon. And I said, Guru Maharaj, I spoke about Vishvambena Growth Seva. Mondtam neki, hogy a Vishrambéna Growth Séváról beszéltem. And he said, yes, tell them also about Sudrita Sauhridam. És mondta, hogy beszélj nekik a Sudrita Sauhridamról is. And I heard about this Sudrita Sauhridam, but now I received the order that I should study it. És már hallottam erről, de most kaptam ezt az utasítást, hogy ezt tanulmányozzam. And this concept of friendship with the spiritual master appears in a few places in Srimad Bhagavatam, but especially in the 7.12.1. Ez a koncepció, ez több helyen megjelenik a Srimad Bhagavatamban, de főleg a 7.12.1-es versben. Brahmachari gurukule vasadandor guror hitam acharanda savan nicho gurau sudrida sauhrida. A disciple must learn to fully control his senses. Egy tanítványnak meg kell tanulnia teljes mértékben kontrollálni az érzékeit. He should be submissive. Legyen alázatos vagy engedelmes. And he should have an attitude of firm friendship for the spiritual master. És a lelki tanítómesterhez a szilárd barátság érzése fűzze. So, to have this sense of friendship to the spiritual master is an interesting thing. Nagyon érdekes ez a barátság hangulat a lelki tanítómester. Because usually we are trained that we are the servants of the spiritual master. Mert általában azt tanuljuk, hogy mi a lelki tanítómester szolgái vagyunk. Yes, that's true. But you can be a servant in different moods. Igen, ez igaz, de többféle hangulatban lehet szolga. You can be a kind of like neutral servant. Lehet egy semleges szolga. A indifferent servant. Egy közömbös szolga. Even a kind of like inimical servant. Akár ellenséges szolga. The servants who are not paid enough and they're kind of like offended, they are serving in a kind of destructive way. They can serve their masters in a destructive ways. Szolgák, akik például nem kapnak elegendő fizetést, akkor dühösek arra, akit szolgálnak, és még akár ilyen romboló, pusztító módon is szolgálnak. Therefore the Shastra is telling, no, you should serve, but serve as a friend. Who is a friend? He is a well-wisher of his master. Ezért a Sásztra azt mondja nekünk, hogy úgy szolgáljunk, mint egy barát, és hogy szolgál egy barát, aki a mesterének a jó akarója. And also in some of his classes, Srila Shivaram Maharaj is explaining this Saurida friendship means that you have a personal relationship with the spiritual master. Néha Srila Shivaram Swami Maharaj, amikor ezt a szókapcsolatot elemzi, vagy beszél róla, akkor azt mondja, hogy van ez a... You have a personal relation. Hogy személyes kapcsolatod van a lelki tanítómestereddel. It's easy to have a relationship with the picture of the spiritual master. Könnyű kapcsolatot tartani a lelki tanítómester képével. And devotees often choose that type of relationships. És a bakták sokszor ezt a fajta kapcsolatot választják. I have a big picture of my Gurudev in my room, so I'm his servant. Van a szobámban egy nagy képem a lelki tanítómesteremről, és én az ő szolgája vagyok. But it's not easy to interact with a person. De nem olyan könnyű egy személlyel kapcsolatban who has lenni, different moods. akinek különböző hangulatai vannak. Sometimes he's very jolly. Néha nagyon vidám. Sometimes he's quiet. Néha csendes. Sometimes he is really chastising you. Néha pedig nagyon megszíd. And again he's chastising És aztán megint nagyon megszíd. And you feel that you lose complete self-esteem in that during those times. És úgy érzed, hogy teljesen elveszted az önbecsülésedet ilyenkor. But he's making a point. He wants to take off some anarthas from your heart. De ő anartákat akar eltávolítani a szívedből. And therefore this concept is teaching us that you cannot have just a shanta rasa with your spiritual master.
Ezért nem tud az ember csak egy ilyen sánta rasszában visszanyúlni a lelki I think tanítómesterhez. each of us, we must have heard the automatic message from the telephone operators. Biztos mindannyian hallottuk már a telefonoperátoroknak az automata hangbejátszását. The subscriber is temporarily unavailable. Hogy hogy szokták mondani, hogy akit hívtál, az ideiglenesen nem elérhető. Sometimes disciples are going into that mood. Néha a tanítványok is ebben a hangulatban vannak. Unavailable. Nem vagyok elérhető. So it means that, yes, I'm initiated, but Gurudev, I'm unavailable now. Ami azt jelenti, hogy avatott vagyok, de most nem vagyok elérhető. So we don't have the right to remain in this disconnected mood with the spiritual master and in this kind of like neutral Shanta rasa. Nincs jogunk ahhoz, hogy ilyen semleges sánta rasszában viszonyuljunk a lelki Our tanítómesterhez. dasavat or our service mood should be active and in a friendly disposition towards the spiritual master. A szolgáló hangulatunknak aktívnak kell lenni, és baráti hangulatban kell viszonyulnunk a lelki tanítómesterhez. And now, again, how can we serve a spiritual master as a friend? Hogy tudunk egy lelki tanítómestert barátként szolgálni? Because this Vishwambhena Guru Seva or Sudrida Seva doesn't mean that we have to be familiar with the spiritual master. Ez a barátságos szolgálat nem jelenti azt, hogy túlságosan ilyen bizalmaskodóak vagyunk a lelki tanítómesterrel. Prabhupada used to say that familiarity brings contempt. Prabhupada szokta mondani, hogy ez a bizalmaskodás, ez büszkévé teszi az ember. And Srila Shivaram Maharaj also often is saying, sometimes he was saying this quote in his classes. Néha ezt idézte Srila Shivaram Maharaj is a leckéiben, Don't come too close to the fire, hogy ne menj túl közel a tűzhöz, to the king, a királyhoz and to the spiritual és a master. lelki tanítómesterhez. If you come too close to the fire, you get burned. Hogyha túl közel vagy a tűzhöz, akkor megégsz. If you are too far away from him, you don't receive any benefits. Ha túl messze vagy tőle, akkor nem tudsz nyerni ebből a kapcsolatból. If you come too close to the king, he can decapitate you. Hogyha túl közel mész egy királyhoz, akkor lefejezhet. Too far away from him, also you don't receive anything. Hogyha túl messzi vagy tőle, akkor nem kapsz tőle In semmit. the same way, you come too close to the spiritual master, you can very easily perceive him on the material platform. Ugyanígy, ha túl közel vagy a lelki tanítómesterhez, akkor lehet, hogy az anyagi szinten látod. But if you are too far away from the spiritual master, you are not fulfilling your dharma as a disciple. De ha túl messze vagy, akkor is nem teljesíted be a tanítványi dharmádat. And there is a quote, very nice quote from Kripamoya Prabhu's book about Guru and Disciple. Van egy nagyon szép idézet Kripamoya Prabhu Guru tanítvány könyvében. He's writing that Srila Prabhupada once told the follower that the disciple Azt mondta egyszer Srila Prabhupada egy követőjének, hogy a tanítvány should have a relationship of good friends with the Guru. jó baráti kapcsolatban legyen a guruval. But the job of the Guru De a gurunak az a dolga, would be to occasionally remind his disciple hogy időről időre emlékeztesse a tanítványát, who is the disciple and who is the Guru. hogy ki a tanítvány és ki a guru. Then the next item is Sadhu Vartmanu Vartanam, A következő elem az a Szádu Vartmánu Vartana. following in the footsteps of great acharyas Követni a nagy ácsárják lábnyomait and teachers, és tanítókat. present teachers and previous teachers, Jelenlegi tanítókat és a múlt tanítóit. under the guidance of the spiritual A master. lelki tanítómester vezetése alatt. So, in other words, Rupa Gosvāmī is saying that don't transform your Guru Seva into a personality cult. Más szóval azt mondja Rupa Gosvāmī, hogy a guru szévából ne legyen egy személyi kultusz. And the spiritual master should be careful also not to allow his disciples to worship him in that personality cult mood. És a lelki tanítómesternek is figyelnie kell rá, hogy ne hagyja, hogy a tanítványai személyi kultuszként imádják Therefore, őt. he is teaching his disciples to be respectful to all of his God brothers, to all senior Vaishnavas, senior devotees, GBC in our case, in our movement, and so on. Ezért arra tanítja a tanítványait, hogy tiszteljék hasonlóan az ő Isten testvéreit, a GBC-t, a mi mozgalmunkban, a többi baktát. Why? Because when we are respectful to the Vaishnavas, we win their hearts.
Miért? Mert hogyha vajsnavák felé tiszteleteliek vagyunk, akkor megnyerjük a szívüket. And as a result, they want to protect us and they want to share their shiksha with us. És ennek az eredménye az, hogy védelmezni akarnak bennünket, és meg akarják osztani a siksájukat velünk. There is an Indian saying which is saying that you cannot educate a child with just two parents, mother and father. Van egy indiai mondás, hogy egy gyereket nem tudja oktatni csak két szülő, egy apa és egy anya. To nicely educate a child, you need the whole village. Egy gyerek oktatásához egy egész falura van szükség. When the kid is exposed to different senior people around him, he's learning a lot from different people. Amikor a gyerek megtapasztalja, hogy sok idősebb személy van körülötte, akkor mindenkitől tud tanulni. But again, it should be in some chaste frames. De ennek ilyen erényes keretei kell, As hogy Guru legyenek. Maharaj often says that don't eat candy from the strangers. És sokszor mondja ezt Guru Maharaj, hogy ne fogadjunk el cukorkát idegenektől. So it's a fine balance that from one point of view we follow our spiritual master, from another point of view we learn from other acharyas. Tehát egy érzékeny egyensúly van, hogy követjük a lelki tanítómesterünket, és tanulunk más ácsárjáktól And in is. this way we keep alive our process of diksha. És így módon életben tartjuk a diksá In the folyamatát. beginning I said that diksha has this external, formal aspect of the ceremony that devotees would pass in a few minutes. Az elején mondtam, hogy a diksának van ez a külsődleges, formális, rituális része, ami nem sokára But elkezdődik. the essence of the process of diksha is receiving spiritual knowledge. De a diksa folyamatának a lényege az, hogy lelki tudást kapunk. Divyam gyanam yato dadyat kuryat papaysa sankshayam. Tasmat diksheti saprokta deshikais tattva kovida. This is a classical definition of the process of diksha. Ez a diksá folyamatának a klasszikus definíciója. To the degree we receive knowledge and we apply that knowledge in our life. Amennyire kapunk tudást, és amennyire alkalmazzuk ezt a tudást az életünkben, Kuryat papaysa sankshayam. We get rid of our sinful reactions. annyira megszabadulunk a bűnös So visszahatásoktól. your karma would not be burned just by fitting your banana in the yagya kunda there. A karmád nem fog elégni csupán attól, hogy a banánt beleteszed a jagyakundba. In the 90s, I remember a devotee took a banana after the yagya and he ate it. Emlékszem, hogy a 90-es években egy bakta a jagjából kivett egy banánt és megette. And everybody blamed him that now you took the karma of all of us. You know. És mindenki mondta neki, hogy na most mindannyiunk karmáját elvetted. This was our understanding about how you deliver your karma to the spiritual master, to the fire and so on. Ez volt a megértésünk akkor, hogy így adod át a karmád a lelki tanítómesternek és a Sounds very tűznek. mystical and very easy. Nagyon misztikusnak és nagyon könnyűnek tűnik. No, we'll have to work. De nem, ezért dolgoznunk We'll kell. have to apply the spiritual knowledge practically daily and reconfirming our vows. Alkalmaznunk kell a lelki tudást a mindennapjainkban, és meg kell újra és újra erősítenünk a fogadalmainkat. Otherwise, this process of diksha will remain a formality. Máskülönben a diksá folyamata csak egy formalitás marad. And I'll end my speech with a little story from Srila És Prabhupada. egy kis történettel fogom zárni Srila Prabhupádról. One day, Srila Prabhupada was walking along the London pier, Egy nap Srila Prabhupáda londoni kikötőben sétált, and he saw a small boat. In English, they are calling it tugboat, something. Tugs. Yes. egy kis hajót látott, And he was bringing a huge ocean liner. He was pushing it, a kind of like. Tehát egy kis hajó tolt egy ilyen nagy óceánjárót. And Prabhupada looked at that scene, És Prabhupád látta ezt, and he said, "You see, this big ocean liner is very, very powerful. és azt mondta, hogy nézzétek, ez az óceánjáró nagyon hatalmas. That little tugboat you cannot compare with the dimension of a big liner. Azt a kis hajót nem lehet méretében összevetni ezzel a nagy But the óceánjáróval. problem is that big liner now has its engine, it's off, De a probléma az, hogy az óceánjárónak most le van kapcsolva a motorja, and therefore that little tugboat can push it." és ezért ez a kis hajó tudja tolni. And Prabhupada looked at the devotees and said, "This is actually what's happening with us now. És akkor Prabhupád ránézett a baktakra, és mondta, hogy velünk is ez történik most. When we have our Krishna conscious engine turned off, Amikor a Krishna tudatos motorunk le van kapcsolva, then Maya very easily can pull us away from Krishna. akkor Mája nagyon könnyen el tud minket húzni Krishnától. But when our Krishna conscious engine is on,
De amikor a Krishna tudatos motorunk be van kapcsolva, then those liners, they even can face big waves, no problem with that. akkor ezek a nagy óceánjárók nagy hullámokat is elbírnak, nincs semmi probléma. We have to keep our Krishna conscious engine always on. Tehát fontos, hogy a Krishna tudatos motorunk legyen mindig bekapcsolva. And it means we have to perfect this process of diksha by constant education, systematic education. Ami azt jelenti, hogy tökéletesítenünk kell ezt a diksát azáltal, hogy állandóan képzésben veszünk részt. Under the personal guidance of our diksha guru and shiksha gurus. A diksá gurunk és a siksá gurujaink útmutatása szerint. Then in that way we'll remain protected. Így védelemben leszünk. We won't be pulled away by Maya. Nem fog elrángatni bennünket májá. And we'll be able to perfect our human life by going home back to God. És tökéletesíteni fogjuk tudni az emberi életünket azáltal, hogy visszatérünk haza Istenhez. Thank you very much, dear devotees, for your attention. Köszönöm szépen, kedves bakták, a figyelmeteket. And now I'll give the microphone to my revered and dear God brother, Tarakanath Prabhu. És most átadom a mikrofont a nagy tiszteletben álló kedves Isten testvéremnek, Tarakanath And he'll Prabhunak. explain the meaning of 10 offenses that we have to avoid. És ő fog beszélni a 10 sértésről, amit el kell kerülnünk. He'll speak in Welsh, not in English. Ő velszül fog beszélni, nem angolul. Úgyhogy Nishantának átadom a mikrofont.